sorsod, túl sorsod, túl sorsod, ó, ne sik az eső, ne menj arra, mert majd eleső. Sáros lesz a picike szoknyád, mely nővel érte az édesanyád. Túl sorsod, túl sorsod, túl sorsod, ó, nyílik a virág, egész éjjel érzem a szagát, kire vessen fekete szemem, ki vigasztalja meg a szívem. Túl sorsod, túl sorsod, túl sorsod, ó, van a mi házunk, nincs mi nékünk eladó lányunk, esztendőre lesz csak eladó, rajta is van már a foglaló. Sejhaj a tanádi bíró udvarába, megbotlott a kis fejlovam lába. Talán bizony le is estem volna, ha a bíró fia szeretőm nem volna. Haja, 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 kukorica, haja, beteg a szeretőm édesanyja. És legyen addig egészsége, míg nem lehetek a fia felesége. Sejhaj az iszakot, de rosszat álmodtam, a babámmal az árokba voltam. Mikor éppen nőlelkezni kezdtünk, sejhaj kisütött a kelő nap felettünk. Édesanyám, adjon Isten jó estét! Meghoztuk a kökény szemű menyecskét, de nem azért hoztuk, hogy megszeresse, édesanyám könnyességét keresse. Édesanyám, adjon Isten jó estét! Úgy jöttem meg, mint egy váratlan vendég, örömére jöttem haza, nem búra, páros életre vagyok rászorulva. Vannak kislány, jól meggondol magadat, hová teszed le a leányságodat? Gyöngyvirágos oltár elé leteszem, onnan többé soha föl nem vehetem. Menyecskének bekötik a fejét, fújja a szél, sejjön keszkenőjét, fújja a szél, kis angyalom, sejjem keszkenőjét. Kis angyalom háza dombomban csinálva, sejnap kelet, sejnap nyugat, körös körül járja, járt körül, babám kis házadat, sej akkor én is körül járom a cifra nyoszójádat. Járt körül, babám kis házadat, sej akkor én